fújítás nincs rajta. Nekem, ami lesz most, remélem, ott a Dakaron, mondom, teszek egy szivacsot a hátsó tankba, hogy a benzin ne tudjon annyira mozogni benne, hogy tartsa sokkal stabilabban a motort, mikor már mostan van 20 liter benne, mikor már 10 litert el fogok használni, akkor az a 10 liternek sokkal nagyobb lesz a helye, hogy mozduljon. Ezeket már én tettem be. Itt van egy minimális szerszám nekem, hogyha van egy problémám, le kell vegyem a tankot vagy valamit, akkor itt van egy 8-as kulcs, 10-as kulcs, egy patent, egy csavarhúzó, ez az. Itt van egy ilyen bicska készlet, és kell legyen a motoron, ez a légzsákomnak, hogy ez aktiválja, hogy kinyíljon, mert hogyha mondjuk én elesek, már aktiválódik a légzsákom, tehát akkor már egy ilyet elhasználtam, és kell legyen nálam, hogy ki tudjam cserélni ott a pályán. De úgyse állok meg, mert senki nem áll meg, hogy kicseréljem, mert azzal veszitek időt, hogy én így kisavarozom a légzsákból, meg ezt visszabecsavarodom, azzal veszitek időt, azt majd este vagy a tankolás után tudom kicserélni.